cső. Még ez itt a Deathcraft 2-nek a második része. Csak És szóval. játszunk ketten, kóba, úgyhogy hajrá, na. In your face! Na, kezdjük. De Nyissatok úgy jó, meg hogy ki elállják van. az utunkat, azt nem tudunk kimenni. De úgy már henteltek ezek a mocskos gecik. De nem. Hogy kimentek, amíg nem figyeltünk. Uncida. Meglógnak. Na, itt nem lehet bányászni. Szétverem a Hagyj szét. szenet, már sok szenünk van, baszod. Ja, amúgy szinte mindig ugye ez van. Check your fire, bitches. Nem fogom checkelni a fire-t. Szét kell verni a izét. Ja, üssük szét a spawnert. Nagyon jön több. Jajjaj, Hunter, jajjaj. Die, motherfucker! Az a baj, hogy a Hunters túl kicsi, úgyis a slime. Ja, én alig látom még. Jaj, de Lehet, jó, hogy valami beokáltott melyiket egy egyéb mocskos csinálni. geci. Jaj. Na itt van, hogy merre kell menni. Hát, sok Valami csak választási már megint megtámadott. lehetőségünk Igen. nincs. Várjál, felhíredem magam. Szondja. Van megint egy izé. Nyelves. Hol? Nem tudom, de előbb hallottam a hangját. Bazd meg, majdnem leugrottam. Ezek hülyék, belemennek. De Ether isn't safe, don't not go. Aha, biztos. Ajhó. Vissza. Zsíra buli! Die! Oh. Na, most megpusztult. Valaki esett lávába? Nem. Itt ez a cím, hogyha lávába belelő. Ja, ez nagyon omlósz. Már nyomom a shiftet néha. Hogy ne essek le. Nyelves. Boom, boom, bitch. Jó. Kökörű. No. Kilátszott a tanksága, így a fehér sága. Picit meglőttem. Vél. Két nyelves egymás mellett, ez igen. Ez nagy kuc. Nem akarom. Miért nem játszol a barátnőddel? Hoppá, azt kinyúl. Ide a soti kurvára nem ér semmit. Hát nem igazán, mert bitang lassú. Ó, mi ez? Csinálom a TNT-t. Mekkora? Figyelj. Jelz, robban. Na you don't say. De mindenfelől fog, szóval... Anyád a spoiler. Kiásták a vasat! Menj középről, menj el középről. Középről? Menj el onnan. Jó, hát. Szegény Zoit meg megerőszakolja. Levágom róla, ami van. Zsít levágom. És itt merre kell menni? Erre. Ja. Ess már el. Azon lenne még a poén, hogy a fegyvereket meg mindent magunknak kéne craftolni. Ja. Ez mekkora lenne. Ezek kéne gyűjteni alkatrészére. Annyit találnak valami kis bicskát az elején, még mit tudom én, amire lehet hentelni. Ott nincs Semmi semmi. nincs. Azért kifogytam az ammóból, azt vágod? Van, de a Witcher. Ott a kis geci, ott fekszik. Gyere már!
Hát Miért bazd van? meg engem itten támadnak, beültem egy sarokba. Innen jönnek. Jó, menjünk vissza inkább. Jó, Neked úgy van még ammód? van. Mennyi? 50, 189. Bazd meg én előttem mindet. Egyszer már jöttünk, nem? Ez vagy másik. I don't care. Bazd meg! Rexo kinyír minden bazen. Pitbull vagy. De azért Loisnak kell megvédenie. Gratulálok. Nyom meg még. Miért? Nincs Köpes. semmi. Jézus. Ugye ne menj annyira előre. A lávánál is beleesnek egy páran. Gyere hátrébb, basszod. Aj. Vaj, úgy vágom őket, te halomra verem minden. Nézem milyen hulla tömeget Bazd meg itt vagy. Hogy ez nem a Grandpa. Gyere ide. Mindjárt várjál meg. Bazd meg. Ez nem te vagy? Fordulj ide. Nem. Ja nem, ez nem a Bridgeből az a... Ja nem. Beachből. Ja, a Nem tudom a nevét. Urahara. Az. Nem úgy néz ki. De tényleg. A kicsit kalaposabb lenne ugye a fején. Hát jó, de ezt nem lehet lemodellezni. De amúgy komolyan. Bazd meg. Ezt. Elsőre amikor áll... Nekem mindig az Urahara vegyesboltból jut eszembe a neve amúgy. Aha, nekem is ezt utána erre gondoltam. De tök jó, miért nincs olyan bolt? Nem fogdos már. Luis fogdos. Megy a Megújjelz. Menjél, mert nálad még van ammó. Ó, hallá, sexy face. Látnád magad előről. Geci. De ne hátba lőjél már, bazd meg. Ó, man. Mondom ne. Beállsz az út közepére, és akkor csodálkozol, hogy Hát bazd meg, áll. hol lőjem a zombikat? Ássak le egy blokkot azt alulról. De Ez is a te hibád. én látom rosszul, hogy itt egy tank előttem. Te látod rosszul. Ja, hogy én meg állok az izébe. Nyába. Öld meg ezt a boomert. Meg. Tudod, lögdösnem egy kicsit aztán. Luis veri egy centire vágod? Jól. Jó, egy Hunter is itt van. Anyád lehenteltem izét, a Huntert, ilyen Ott a V. lófasz. Miért nincs csomó? Ja, majd a izé lófasz után. Mentés után. De most várjuk meg, hogy kiérje az összegzést, azt utána állítom le. Mert Jó. az előbb itt kinyomtam. Jó, geci. Tank Hunter. Luis. Hát igen. Az igen, 13 különleges. Hát jó van, bazzag, a végén neked maradt csak ammód. Na, akkor mindjárt jön a következő rész. Hello, stock. Cső. Thanks for watching.